kérdezem, mit is jelent pontosan a gyermekágyas időszak, milyen jelentőséggel bír ez az anyukák, illetve a gyermekük részére? A gyermekágyas időszak tulajdonképpen a szülés utáni első 6 hét, szigorúan véve, de ez egyéntől függően lehet hosszabb és rövidebb is. Tulajdonképpen ez egyrészt az anya fizikális regenerálódását fogja szolgálni, a szülésből való traumák felépülését tekintve. Gondolhatunk itt akár egy császármetszésre, vagy egy szülési sérülésre, egy gátmetszésre, gátsérülésre. Ezeknek mind idő kell, hogy az anya felgyógyuljon belőlük, valamint nem elhanyagolható az a tényező, hogy ez alatt az időszak alatt fogja a család megismerni az új tagot, időt adnak maguknak az összeszokásra, megtanulják az új szerepeiket a családban, illetve az anya erősíti a kötődést a gyermekével. Melyek a leggyakoribb stresszfaktorok a friss szülők életében? Azt hiszem, ezt elmondhatjuk, hogy mikor stresszfaktorokról beszélünk, a friss szülők élete 3 dolog körül forog. Ez az evés, alvás és a kakilás. Az alvás alapból egy nehéz tényező, hiszen mindenhonnan azt halljuk, hogy a kisgyereknek aludnia kell, az a jó baba, aki végigalussza az éjszakát. Ez azonban a gyakorlatban egyáltalán nem így működik. Az alvás egy agyi érési folyamat, tehát a baba nem tud egyedül aludni a kezdetektől, és ez nem is tanulható dolog. Sokkal inkább ugye ez az idegrendszeri érés hozza meg azt a folyamatot, aminek következtében a gyermek majd átalussza az éjszakát. Nagyon fontos megjegyezni, hogy ez normál esetben körülbelül 3 éves kor körül történik meg. Tehát nagyon irreális dolog elvárni egy csecsemőtől azt, hogy átaludja mindenféle segítség nélkül az éjszakát. Emellett ugye a gyerekek, a csecsemők megszületésükig az anyamében egy biztonságos, meleg, kellemes környezetben vannak, folyamatosan hallják az anyai vér zúgását az aortában, majd a születés után pedig elvár dolog tőlük, hogy a kiságyban egyedül aludjanak, ami lehetetlen, hiszen adaptálódniuk kell a külvilághoz, és a születés után is szükségük van az anya közelségére. Maga a sírás, tehát ugye éjjel a baba ébred, sír, sokszor megnyugtathatatlan. Ez egy elavult elmélet szerint, a kólika elmélet szerint akár hasfájástól lehet. A kólika elmélettel az a probléma, ugye maga a tézis az lenne, hogy a babáknak egy emésztőrendszeri éretlenség miatt emésztési gondjaik vannak, fáj a hasuk, azonban ez a gyakorlatban, illetve tudományosan nem bebizonyított tény. A kólika elméletnek semmiféle tudományos bizonyítása még nem létezik. Sokkal inkább a regulációs zavar lehet, amit itt meg kell említenünk, aminek az lenne a jelentése, hogy a baba valamilyen okból elkezd sírni. Itt nem kell feltétlenül egy egészségügyi problémára, fájdalomra, hasonlóra gondolnunk. Lehet ez akár a közelség hiánya, de csak szimplán erre van szüksége, hogy az anya közelében lehessen, és a sírásból saját magát nem tudja megnyugtatni, erre képtelen, ezért szükséges egy korreguláció. Nos, amennyiben a kólika elméletre visszatérünk, és az anya azt gondolja, hogy a babának valami baja van, fáj a hasa, saját magát is bestresszeli. Ezzel tovább rántja a babát, és bekerülnek egy negatív érzelmi spirálba, amiből utána nagyon nehéz kikeveredni. Mégis sokszor látjuk, hogy a kakilásnál jelentkeznek ezek a problémák, ami ugye megint csak a hasfájásra utalhat, viszont erre is van egy már alátámasztott magyarázat, ami az infantilis diszkézia. Ez a csecsemőkori nehéz kakilás tulajdonképpen. Fontos tudni, hogy ez nem egyenlő a székrekedéssel, a gyermek fizikailag teljesen egészséges, nincs székrekedése, normális mennyiségű és állagú a széklete, viszont mégis nehezen tud kakilni. Ez amiatt van, hogy a gyerekeknek meg kell tanulniuk a kakilás folyamatát, hiszen
érzik a székelési inget, és hasizomból nyomnak, de nem tudják ellazítani, még nem tudják összehangolni ezeknek a záróizmoknak a működését, és nem lazítják el az alsóbb záróizmokat, illetve a medencefenékizmot, és emiatt, mintha egy zárt ajtónak nyomnának, és érzik a feszülést, és sokkal inkább nem a fájdalom, hanem a tehetetlenségérzés miatt sírnak. És mit jelent a válaszkész igény szerinti gondoskodás? Milyen hatással lehet ez a későbbi szülő-gyermek kapcsolatra? Válaszkész gondoskodás, más néven szív szerinti gondoskodásnak is nevezzük. Ennek a lényege, hogy ösztönszerűen, magunkra hallgatva, a társadalmi nyomásoknak ellentmondva reagálunk a babánk igényeire. Tévhitekkel ellentétben nem lesz elkényeztetett a gyerek, hiszen a szeretetet, a gondoskodást nem lehet túladagolni. Viszont annak, hogyha nem reagálunk az igényeire, tehát magának a sírni hagyásnak tudományosan kimutatott negatív hatásai vannak. A baba azzal, hogyha sírni hagyjuk, nem fogja még átaludni akár az éjszakát, illetve az igényei ugyanúgy megmaradnak, csak nem fogja jelezni őket egy idő után, hiszen megtanulja, hogy ha sír és nem reagál senki az igényeire, akkor előbb-utóbb már nem fog jelezni, viszont az igényei ugyanúgy fennállnak ezek után is.